Sziasztok! Írtam 5 darab húsvéti verset itt reggel, azt így felmondom. Aztán így ötössével majd töltök még fel, csak így. Így egyszerre sokat nem jó, akkor már így egyre hülyeségebbeket írsz, meg egyre rosszabbak a rímek, mert így belefásulok. Havernak poénból vers. Nem kell tojás, nem kell nyuszi, meg se locsollak te buzi. Genyó vers. Messze jöttem, lábam fáradt. Vissza fizest buszjegyárat. Kölni olcsó, büdös nagyon, de te hajad se tiszta barom. Szabad elocsolni. Részeges vers. Messziről jöttem, kiszáradtam, Kölni miszom már is. Hogyha marad még az alján, öntök azért rád is. Szabad elocsolni. Szépséges vers. Utamon mindent száraznak véltem. Megéreztem hiányát, hát megöntözném végre a környék legszebb virágát. Szabad elocsolni. Lusta vers. Zöld erdőbe jártam, leszakadt a hátam, annyi kölnit hoztam előre. Lusta vers. Zöld erdőbe jártam, leszakadt a hátam, annyi kölnit hoztam, rögtön be is fostam. Szabad elocsolni. Majd még lesz ötösével töltöm fel. Elnézést kérek mindenkitől. Bocsánat.